Kedves nézők! Üdvözlök mindenkit, aki nézegeti ezeket a videókat, fotelharcosokat, és nem mondja, hogy nekik nem köszönök, mert itt is biztos lesz hozzászólás. Jön a fotelharcos, kirántja a műanyag kardot, majd én hozzászólok hülyeséget. Na, az aura átállításról fogok beszélni, amit már egy évvel ezelőtt beszéltem, de ott se értette meg mindenki, főleg a sok buta fotelharcos. Mert én csak azt mondom el, amit tanulnunk kellett, nem azt, amit tölcsérrel betöltenek a butaságot az emberek fejébe, és utána hiszi, a piszi azt a dolgot, amit sajnos átverik az embert, átverik. Na, elmondanám nektek, hogy az óra átállításnál az eredeti időszámítás a nyári. A téli, az mit tudom én, egy jó pár éve került hozzá, és ezt a gazdag, milliárdos gyár tulajdonosok intézték úgy, hogy legyen már téli időszámítás, hogy ők a rengetegnél is még több pénzt keressenek, és ez a téli időszámítás sajnos az átlag embereknek a zsebéből veszi ki a pénzt. Honnan veszi ki? És nem 5 órakor gyújt villanyt, hanem 4 órakor fogja felgyújtani a villanyt. Szóval, mondom még egyszer érthetően, a nyári, most süt a nap, direkt így csinálom, a nyári időszámítás az eredeti, a téli az kitanált, kreált, hozzátett butaság, fotelharcosok, ez nektek is szól, mert ti is sokan hülyeséget írtok. Figyeljetek! Itt van az óra. És amikor előrébb hozzák az időt, akkor azt jelenti, hogy a nyárinál 5 órakor sötétedik be. De hogyha egy óra hosszával előrébb hozzák, akkor már 4 órakor sötét lesz, hamarabb világosodik, ez kinek jó? A gyár tulajdonosoknak, mert ők már nem fognak villanyenergiát használni, hogy meglegyenek világítva a munkásai, viszont ezt az energiát ők zsebre teszik ennek az árát, mert nem kell világolni, viszont az emberek pedig nem 5 órakor kapcsolnak villanyt, hanem már 4. Magyarul a világon, aki használja ezt a téli időszámítást, ők, akik ott laknak azokban az országokban, ők már 4 órától 5-ig pluszt fizetnek, mert felkapcsolják a villanyt. Értitek? Remélem érthetően mondom. És amikor visszateszik a nyárit, akkor meg már mindegy, hisz egész hosszú a nappal. Olyankor mindenkinek mindegy, mindenkinek minden jó. Továbbá, amikor már nem 5, hanem 4 órakor sötétedik, és a csúcsidő az országban, meg a világon legtöbb esetben 4 órakor kezdődik meg a csúcsidő, itt Debrecenben is, Magyarországon is, és ilyenkor sajnos a téli időszámításnál rengeteg a baleset, a lopás, a rablás, sokkal, de sokkal, meg sokszor ahhozódik a balesetek száma, a rablások száma, a villanyáram költségek az embereknek. Szóval egy a lényeg, hogy ha maradna télen a nyári időszámítás, akkor csak 5-kor sötétedne, magyarul még 4-től 5-ig a csúcsidőben, majdnem mindenki hazaérne világosba, a gyerekek is jobban látszanának, a gyalogátkelő helyen, stb. Stb. Mindenütt jobban látszanának, illetve a rablók se tudnának olyan hamar munkába indulni, mert azok is egy óra mindjárt hamarabb el tudnak menni, hamarabb sötétedik. Szóval ez csak a gyártulajdonosoknak jó, a fehér embernek, vagy értsd jól, a munkás embernek, az átlag embernek ez nem jó. Akkor még egyszer mondom, a nyári időszámítás az eredeti. Ha valakinek valami kérdése, nyugodtan írjon, válaszolok rá, de nem mondjuk már azt, hogy a téli, mert valakinek butaságot mondtak, azt elhiszi. Értitek? Nem szabad. Ez az eredeti, a nyári. És ennek így kellene maradni most már az idők végezetéig, mert amúgy is ilyen 3 műszakos munkahelyek vannak mások esetben, annak meg teljesen mindegy, hogy mikor sötétedik, vagy mikor világosodik. Ez lenne a helyes. És reggel 7 órakor már indulnak az iskolások, 8-ig iskolába, ők is világosba mehetnének, ha nyári lenne. Ha nyári lenne, akkor alapjába véve még világosba hazaérnének. És a másik legfontosabb dolog, amit még hozzátennék, hogy én nem engedném meg a nyugdíjasoknak, akik ingyen mehetnek a buszon,
hogy reggel 7 és 8 között ingyen menjen, illetve délután 4 és 5 között ingyen menjen. Bizony, vegyen busásan jegyárat, mert reggel a buszok dugig vannak 7 és 8 között, utána meg üresek a buszjáratok, mert az öreg asszonyoknak is mindig 7 és 8 órakor jut eszükbe piacra járkálni. Menjenek el 6 és 7 óra között, vagy 8 óra után. És ez nem helyes, ez Németországból lestem el, nem én tanáltam ki. Ez ott is úgy van, hogy fizetni kell az ingyenes utasoknak a 7 és 8 között, meg 4 és 5 óra között, hogy a buszoknak a menetrend szerinti közlete járaton ne legyen az, hogy 7-8 között dugig van, meg már fel se férnek az iskolások, 8 után meg senki nem megy rajta. Tehát el kell osztani az utasoknak a számának, és ezt így lehetne megcsinálni, nem az, hogy egy millió öregasszony ott áll az iskolásokkal, és akkor nem fér fel már a véget, ez nem jó van így. Én is mikor mentem busszal, és ott ácsorgott mellettem egy öregasszony, én meg ültem, hát örültem, hogy ülök, kérdeztem tőle, hogy letetszik ülni, azt mondja, hát leülnék. Az hova? Hát mondom, minden hely foglalt, minek jön ilyenkor, miért nem jön 8 óra után? Kell jönni 8 óra után, mondom, az lesz hely, ne kácsingózzon itt már nekem, hogy le akar ülni. Értitek? Ez lenne a lényeg, hogy osszuk el a buszon is. A buszon is osszuk el, hogy a buszosoknak is legyen úgymond munkájuk napközben is, vagy már este csúcsidő után. Na, köszönöm a figyelmet!